Jaj, ne, jaj, ne. Jaj, ne. Jaj, ne. Ne. Jaj, ne. És jaj, ne. Güdmina, elcsítő güdmina, az gunga, zsazsi, ingöngungöngö. Leo, egy pici szétszórt, Í. Jaj, ne. Nem kéne annyit csinálnia, az kicsit. Thomas, I, A, tü. Jaj, ne. Jaj, ne. Ú. 3 évet lezárt? Érdekes. Nem kívánok kínai ételt.